sorozattal a Milyen Hallgatók, a Szegedi Tudományegyetem Felsőoktatási Dolgozók Szakszervezetének bizottsága, a szülői hálózat és a középiskolás hálózat közös petícióját. Ebben a petícióban újra, már harmadszor felhívtuk a város figyelmét arra, hogy a város és az egyetem sorsa egymástól elválaszthatatlan. Olyan mértékben összefonódik, hogyha az egyetemmel bármi történik, az a városnak a bukását is jelentheti legrosszabb esetben. Úgy tűnik, hogy az alpolgármester úr tökéletesen tisztában van ezzel, amikor átvette a petíciót választában ígéretet tett arra, hogy a decemberi határozatoknak megfelelően, amikor is a teljes szegedi önkormányzat népszerinti szavazással igent mondott a hallgatói követelésekre, tehát ezzel az igen szavazattal összhangban továbbra is folytatni fogják az egyetem és a város közös tevékenységét. Azért csak 50%-ban sikeres az első akciója ennek az akciósorozatnak, mert hogy Nagy László a Sokerd megyei kormánymegvédőt nem vette át a petíciókat. Ez tulajdonképpen érthető, hiszen a parlamentben van, ma van az összülés, hogy a szabadság. Hiába kértük tőle, hogy bízzon meg valaki, aki a nevében átveheti a petíciót, nem vett át. Így képtelenek voltunk a portát hagyni. Ilyettől feltétlenül, hogy a portát a kormányhivatalból, és a kormánypárti képviselő, országgyűlési képviselő ugyanúgy szolidaritásukat fejezik ki a Szegedi Egyetemben, ugyanúgy átlátják el, hogy Szeged és a régió sorsa összefonódik a Szegedi Tudományegyetem sorsával. Két kérdés, mi lesz a várossal, mi lesz az egyetemmel? Ez a két kérdés az valójában egyetlen kérdés, mi lesz Szegeddel. Kis Attila következik, aki az SZTL szovanevében válaszol, vagy tovább kérdez. Szegediek! Egyetemi polgárok! Szeged városának és a régiónak minden lakosa! Az oktatói hálózat szegedi tagjainak nevében szólok mindenkihez, aki szívén viseli a Szegedi Tudományegyetem és a város közös jövőjének ügyét. Veszélyben van az egyetem, és ez azt jelenti, hogy veszélyben van a város is. Azért vagyunk itt, hogy üzenetünk nagyobb erővel érkezhessen el mindenkihez a régióban. Ha a Szegedi Egyetem működése meginog, akkor itt körülöttünk mindenkinek megváltozik az élete. Ha elbizonytalanodik az egyetem működése, akkor a város és a régió munkásainak élete is elbizonytalanodik. Az egyetemet és a magyarországi felsőoktatást súlyos elvonások sújtják, és ez nem csak az oktatókat, a hallgatókat, az egyetemi dolgozókat érinti. A Szegedi Tudományegyetem dolgozói állományában minden 8. ember egy újabb munkahelyet teremt a város és a régió számára. Mindenkinek tudnia kell, hogy aki az egyetemtől vesz el, az a várostól és a falutól vesz el. Aki kevesebbet ad az egyetemnek, az a péktől, a fodrásztól, a taxisofőrtől, a trollivezetőtől, a pincértől, az ingatlan közvetítőtől, az elárusítótól, az újságostól vesz el. Ha kevesebben lesznek az egyetemen, akkor kevesebben lesznek a könyvtárban, a teivóban, az étteremben, a kávézóban, az autós iskolában, az usodában, a moziban és a plázában. Hónapok óta növekvő aggodalommal figyeljük, ahogy megkérdőjeleződik hazánkban a